most eljött a pillanat, amikor szeretnénk a szerzőinket felkérni, 4 szerzőt, hogy osszák meg a történeteiket, és elsőként Szabóné Rácz Évet szeretném szólítani, aki Ük nagyapja, illetve a Dollártanya történetét írta meg. Szeretettel köszöntök mindenkit, Szabóné Rácz vagyok. Budapesten élek családommal, közgazdászként végeztem, és jelenleg egy levéltár munkatársaként dolgozom. Igazán hálás vagyok, hogy itt lehetek, és megoszthatom Ük nagyapám, Bátfai Gyula és a Dollártanya különleges történetét. Amikor 2008-ban nagyon nehezen szántam el magam arra a döntésre, hogy külföld felé veszem az irányt, és Londonba költözök, még nem sejtettem, hogy majdnem 8 évet fogok távol tölteni a családomtól és a szeretteimtől. Ez az időszak tele volt nehézséggel és folyamatos honvággyal. A képen látható konyhai fali terítőt szüleim küldték ki nekem egy karácsony alkalmával, és úgy éreztem, amikor a kezembe vettem ezt a tárgyat, hogy az üzenete az nekem szól. A hímzés szövege Nemesbikre emlékeztetett, és annyira fontos volt nekem ez a tárgy, hogy minden jelentős napon magamnál hordtam, mint egy kis talizmánt, és ma is velem van. A külföldön töltött éveim alatt egyetlen célom volt, hogy megteremtsem a biztos alapokat, és minél előbb visszatérhessünk Magyarországra, immár férjemmel együtt. Kitartóan és rengeteget dolgoztunk, és sikerült, és így már 10 éve ismét Magyarországon élünk. A hazaköltözés után merültem bele a családkutatásba, és az egyik ágon fedeztem fel a Dollártanyát, amiről az ott nevelkedett nagyapám is nagyon sokat mesélt. Eleinte alig tudtam valamit az amerikás múltról. Azt hittem, hogy azért hívják Dollártanyának, mert hogy módosabb a többi tanyához képest. Viszont a dián látható újságcikkekből rájöttem hamar, hogy ennél sokkal többről van szó. Ők nagyapámat a kényszer vitte a tengeren túlra, mivel ő is másfajta élet után, jobb jövő után vágyakozott. Az első felesége hirtelen halála után egyedül maradt 2 kisgyermekkel, ezután újra házasodott, elvette Bucsek Máriát. Szegényes körülmények között éltek, napszámosként és cselédként dolgoztak. Első közös kislányuk mindössze 3 hetes volt, mikor az Ük nagyapám 1907-ben Fiumébe hajóra szállt, és Detroit felé indult, ahol a családi emlékezet szerint szénbányászként dolgozott. Milyen érdekes, hogy én 101 évvel később alig pár nap különbséggel költöztem ki Londonba, és a napomnak a nagy részét szintén a föld alatt töltöttem, mivel az albilleti szobám és a munkahelyem is az alagsorban volt. A dédnagyapám születési dátuma árulja el, hogy az Ük nagyapám nem töltött tovább többet 1,5 évnél Detroitban, és miután hazaköltözött a család, további gyermekekkel gyarapodott, ezután dönthették el, hogy ismét visszatér Detroitban, pénzt keresni, hogy jobban stabilizálják életüket. Úgy gondolom, hogy biztos, hogy nem indult volna el újra Detroitba, hogyha tudja, hogy fél év múlva kitör az első világháború, ha ezt sejti, és így kint ragadt több mint 6 évre Amerikában. A járásban lévő többi távoli rokonaival és ismerősökkel együtt szétszóródtak Amerika különböző államaiban, viszont tartották a kapcsolatot. A visszaemlékezéseik szerint csak egy gond foglalkoztatta őket, hogy szaporodjon a dollár, és hogy minél hamarabb visszatérjenek Magyarországra, és hogy vehessenek egy kis darabka borsodi földet. Hála Makó Lőrincnek, aki felhívta arra a tudomásukat, hogy eladó Nemesbik mellett 4 kilométerre botlik Bárgónak a 600 holt földje, amit kizárólag dollárért lehet megvásárolni. Ők nem is nagyon haboztak, közösen megvették, és nagyjából egyenlő arányba osztották fel a földeket, mivel egyikük sem szeretett volna többet, mint a másik. A birtokátíráson 17 család szerepelt. Mérnököt hívtak, aki húzott egy nyílegyenes utcát, és az utca 2 oldalára házakat, 3 szobás tornácos házakat építettek piros cseréptetővel,
Ezek a házak nagyon takarosak voltak, és a nyugati ízlésvilág is érződött rajta. A falaikat pingált motívumok díszítették, mint ahogy a képen is látható. Hatalmas szeretettel álmodták meg ezeket a házakat, nem hiába, nem is csoda, hogy a környéken mesefaluként nevezték ezt a települést. Sorstársak voltak, és azért, mert ugyanazok az álmok és ugyanazok a nehéz kudarcok kovácsolták őket egy közösségé. Szorgalmas és kitartó emberek voltak, akiket az egymás iránti tisztelet és az összefogás hozott ennyire közel egymáshoz. Bár hazatérésük után visszazökkentek hamar a paraszti élet mindennapjaiba, intenzív, belterjes mezőgazdasággal foglalkoztak. Volt olyan időszak, hogy a tanyán 120-130 tehenet és megszámlálhatatlan baromfit tartottak. Viszont ami nagyon fontos, hogy nem felejtették el az Amerikában szerzett szemléletet. Mindent megtettek azért, hogy gyermekeiknek könnyebb élet jusson, és nagyon nehezen tudtak kiharcolni egy iskolát a tanyára. Sőt, itt még könyvtár is működött. Fontossá vált az oktatás és a kultúra, mert ők már tudták, hogy milyen lehetőség rejlik ebben. Aztán következtek a történelem próbatételei, a II. Világháború borzalmai, majd a TSZ-esítés, az iskolák körzetesítése, és az infrastruktúra hiánya miatt lassan megindult az elvándorlás is. Így a valaha 200 fős lakosú tanyából a lakosság száma szinte töredékére csökkent. Az alsó képen látható dédszüleim tanyája, ahonnan ők is sok vívódás után döntöttek az elköltözés mellett. A tanyasi közösség így szétszóródott a délborsodi falvakban. Imre és felesége Anna fiaikkal együtt építkeztek fel újra Nemesbikken. A másik fotón található nagyapám sírja a helyükürti temetőben. Hálával gondolok felmenőimre, mivel egyszerű emberek voltak, mégis kivételes értékekkel rendelkeztek. Az élettörténetük is, az a bátorság, hogy mikor ők megrekedtek, képesek voltak új utakat keresni. Én ebből rengeteget merítettem, és hazaköltözésem után arra rengeteg kérdésre és kétségre úgy érzem, hogy az ők sorsuk adta nekem a választ. Sokszor elmélkedem azon, hogy vajon hogyan tudjuk magunkat újra és újra megtalálni a helyünket ebben a változó, rohanó világban, és a sors iróniája, hogy amit én annyira messze kerestem, az mindvégig itt volt velem a kezdetben, a gyökereimben. És én is visszaköltöztem, ezzel megtalálva a helyem, de legfőképpen és a legfontosabb, hogy önmagam. Nagyon köszönöm.